Újra a Práterben. Sokáig emlékezetes maradt számunkra ez a világbajnoki selejtező mérkőzés. A fehér inges osztrákok támadnak a jobb összekötő Szejtőtől előre, aztán megurik, Gelei azonban az ötösen biztosan hárít. Ellentámadás a miénk részéről. Alberti a labda, lő, Szambald az észre nyomja, és onnan a kapu mögé pattan. Szögletrúgás, Szambald az osztrákok legjobbja azonban biztosan húzza le a labdát. Már is előre lendíti az osztrák ellentámadás Bucek a középcsatár. Hófi a labda, Hóf előre gurik, Szejtő mellett ott áll Sipos és állítani próbál, de még mindig Hirsrotnyi labdája levágódik, Hófhoz kerül, nagy a nyomás, Rákosi azonban ott terem és pompásan hárít. Az osztrákok megint továbbra is küzdenek, keményen harcolnak a labdáért. Hirsrott visszaszerzi, Hallához gurik, a jobb hátvéd keresztben átível, de bravo Mátrai gyönyörű fejessel előre küldi a labdát. Szabadrúgás a miénk javára, benne pompásan ível befelé, fenyvesi fejjel, gól! Óriási gól! Ezzel a góllal Magyarország csapata 1-0 arányban győzött a bécsi Práterben.